Szabolcs! Jó, azt hogy mit csinálok? Bocsánat. Ámöcsöz! Hívom a közterületeseket. Fuck! Hívom a közterületeseket! Te meg hívjál taxit! Rettenhetetlen. Azt sem tudom kimondani. Igen, rettenhetetlen. Rettenhetetlen. Whatever. Fuck. Fuck the sponge. Szar. De nem tudod meg kicsit megcsiszolni van. Azt csinálom most itt a szélét. Vizes. Hát vizes. Próbálom megnézni, hogy meg lesz. Tágba vagyunk, hogy ne látszódjon, hogy ez van még gyúrma.